Yes! Na jó estét kívánok mindenkinek, kicsit kalandos úton, de végül el tudjuk kezdeni ezt a beszélgetést, és nagy szeretettel üdvözlöm a két vendéget, Franyó Annát és Stein Emmát, és akkor veletek ma nagyjából úgy lehet számolni, egy ilyen 50-60 percet beszélgetnénk örökbefogadásról, és a nevelőszülőségről, mert ez is egy olyan téma, amit mindenféle. Hát egyrésztről előítéletek, másrésztről pedig egy nagy adag cukormáz vesz körül, nem nagyon tudjuk, hogy mi van a hátterében, de ti benne vagytok, egyrészt Emma, te mint szakember is, és mint nevelőszülő is, Anna, te pedig ugye, mint gyakorló örökbefogadó szülő. Úgyhogy mielőtt a beszélgetést elkezdjük, egy rövid bemutatkozást szeretnék felolvasni, vagy elmondani a két vendégemről. Tehát Stein Emma szociális munkásként végzett a Szegedi Tudományegyetemen, a diploma megszerzését követően a gyermekvédelmi szakellátásban dolgozott állami gondozott gyerekekkel és nevelőszülőkkel a Megyei Gyermekvédelmi Szakértői Bizottság vezetőjeként. 2012 óta él Németországban a családjával, ahol szintén szociális munkásként háborúban traumatizált gyerekekkel és családjaikkal dolgozik egy erre szakosodott pszichoszociális centrumban, emellett pedig nevelőszülő is. A szabad idejében legszívesebben utazik, azt írja, az életében legnagyobb mumus a konyha, és a világ legkasszabb találmánya a Mirelit pizza. Ő írta a Köbölcső című könyvet, és valójában ti adtátok nekem az ötletet arra, hogy az írásban megtörtént beszélgetéseinket kibővítse, mert akkor, amikor valaki behozta ezt a beszélgetésbe, a kommentelésbe a Köbölcsöt, ami egy nevelő-szülős történet feldolgozása, akkor jutott eszembe, hogy hát akkor görgessük ezt tovább, és beszélgessünk még róla. Anna azt írta magáról, bemutatkozásképpen szintén nem Magyarországon él, hanem Spanyolország legdélebbi pontján. Idén lesz 50 éves, és egy most 8 éves örökbefogadott kisfiút nevel, akit 3 éves korában ismert meg. Egyedülálló, a szakmája grafológus, de network marketingből él jelen pillanatban. Az anya bevállalja, a blogot érdemes megkeresni, mert ezt ő vezeti, ő a tulajdonosa, és ennek kapcsán került kapcsolatba olyanokkal, akik magukra ismertek az örökbefogadás során átélt élményeit olvasva. A saját felismerései és mások történetei alapján lett egyre nagyobb és átfogóbb rálátása erre az egész borzalomra, így fogalmazott Anna, majd ezt így bővebben is megbeszéljük, amit ma Magyarországon gyermekvédelemnek hívnak. Mint mondtam, majd ezt bővebben is megbeszéljük, de azért ha valami jó dolog történik a mostani kommunikációkban, az például az, hogy egyre többet lehet már azért arról hallani, hogy mi van az zárt ajtók mögött, mi van az intézményekben, milyen szinten vannak magukra hagyva mind a nevelőszülők, mind az örökbefogadó szülők, és ezzel szemben pedig ugye próbálják ezt elfedni, és minél pozitívabban is bemutatni azt, hogy mennyi örömmel jár az, hogyha valaki vállalja ezt a fajta életet. No, hát ti benne vagytok, úgyhogy egy ilyen személyesebb dologgal szeretném először kezdeni, ami vissza is pattintható, de azért mégis érdekel. Ugye biztos megkaptátok már nagyon sokszor ezt, hogy Úristen, micsoda hős vagy, ez aztán micsoda hősiesség, hogy te másnak a gyerekét, a nehéz sorsú gyerekeket neveled és vállaltad, és egyáltalán, és ez mindenkit foglalkoztat, hogy hol van az a pont, vagy mi visz rá valakit arra, hogy egy olyan feladatot, ami egyébként is Cuzamen nagyon-nagyon nehéz, még mellé bevállalva azt, hogy tulajdonképpen egy zsákba macska az egész, nem tudja ki az a gyerek, akit magához, vagy nem tudja, milyen múltja van annak a kisgyereknek, és vállalja azt, hogy akkor ő megpróbálja gardírozni őt, hogy minél egészségesebben tudjon fejlődni. Mi volt az a pont tehát, és mi motivált titeket arra,
hogy ezt elvállaljátok, ezt a feladatot. Nem tudom, ki szeretné kezdeni. Mutass rá valakire. Már téged Anna bekapott rögtön a képernyőm, úgyhogy akkor legyél te. Ja, ja, sziasztok! Köszönöm szépen a bemutatást, meg köszönöm, hogy itt lehetek veletek. Biztos, hogy nagyon érdekes lesz az este, vagy délután, kinek mi. A lényeg, hogy én szerintem több dolgot is megfogtál ebben az egy felvezetésben. Az egyik, hogy nem tudod, hogy mit válasz. Tehát én szerintem ez egy kulcs momentuma az örökbefogadásnak legalábbis, hogy nem tudod, hogy mit válasz. Tehát vannak hangzatos mondatok, meg van felkészítő tanfolyam, kevés semmire nem jó, de igazából nem tudod, hogy mit válasz. Azt gondolod, hogy lesz egy gyerek, aki jó, hát nem a tiéd, de hát Istenem, hát ez már más családban is előfordult, hogy nem azt a gyereket nevelték, aki az övék, tehát hogy ha tudva, ha nem tudva, előfordult már ilyen a világtörténelemben, tehát akkor nem lesz ez olyan nehéz dolog, meg fogjuk ezt oldani. Ez az egyik. A másik, hogy mondtad, hogy hát nem lehet tudni a múltját. Hát kérdem, hogy miért nem lehet tudni a múltját? Valóban nem lehet, de miért nem lehet? Tehát egy rendszerben nevelkedő gyereknek, akinek elvileg minden hónapban felülvizsgálata van, meg ilyen vizsgát, meg olyan vizsgát, meg halomorvosi papír, meg egyebek, miért nem lehet tudni a múltját? Tehát, de nem lehet tudni, valójában nem körvonalazódik ez ki. Tehát ez már egy másik kérdésedre lesz majd válasz, hogy hol buknak el ezek az álmok, de valójában azért, mert nem tudod, hogy mit válasz, azért vállalod be. Én azt gondolom, vagy legalábbis én azért vállaltam be, meg azért, mert nem lehetett saját. Tehát, hogy nyilván volt egy ilyen alap, nem is probléma ez, hanem egy állapot, amiből az következett, de hogy azért a gyerek az számomra volt egy célként volt meg, vagy hogy mondjam, lehet, hogy ez most rosszul hangzik, de hogy azt gondolom, hogy a gyereknevelés az a személyiségfejlődésnek lehet egy szelete, egy része. És ez engem mondjuk érdekelt, hogy mit hoz ki az emberből. És nagyon sok mindent, hogyha szoktuk mondani, jaj, mennyit kapok a gyerektől, ez szépen hangzik, de valóban egy másik aspektusból lehet ránézni dolgokra, szerintem a gyerek kell való közös élmények során, vagy egyáltalán az öletes módját észrevéve, és ez szerintem más viszonylatban nem tud megtörténni. Tehát mondjuk ez például érdekelt, és ezt meg is kaptam, tehát hogy ez a pozitívuma, de hogy lehet, hogy valaki tényleg vágyik csak úgy egy gyerekre, mert vágyik rá, kész. És nem lehet, akkor is lehet megoldás az örökbefogadás, sőt, egy nagyon jó megoldás lehetne, szerintem elvileg. Egy nagyon jó megoldás lehetne. Csak hát akkor Abszolút ezt körülmények. hallom. Abszolút ezt, tehát, hogy nekem volt is annó ilyen elképzelésem, és többektől is hallottam ezt, hogyha nem lehetne saját gyerekem, akkor örökbe fogadni. A többiről majd beszélünk még, köszönöm. Elma, nálatok hogy volt ez? Hú, hát nagyon tudok kapcsolódni az Annához. A nem tudod, mert nem tudhatod dologban. Az én történetem egy kicsit más, mert ugye nekem, vagy nekünk volt alapból vagy van két saját gyerekünk, és nagyjából 15 év szakmai tapasztalattal, ilyen irányú szakmai tapasztalattal a hátam mögött, egy tényleg nagyon jól működő, biztos családdal, szeretettel, szakmai tapasztalattal, megfelelő anyagi háttérrel, én úgy gondoltam, hogy én marha kreatív leszek, és az akkori családi helyzetünket, tehát a rengeteg munkát, én úgy fogom megoldani, egy ilyen gordiuszi csomót átvágva, hogy én akkor ebben a profilban fogok gondolkodni, magunkhoz veszünk egy gyereket, és ezzel 20 legyet ütünk egy csapásra, tehát többet leszek otthon, bővül a családunk, és még millió egy dolog lesz mellette, és én annyira magabiztosnak éreztem magam, és annyira profinak, hogy meg sem fordult a fejembe, hogy ez majd másképpen sül el. Tehát keményen lából nőttem magam, sőt, nem csak magam, hanem az egész családot. Úgyhogy ez nálunk így alakult. Ez nagyon jó, érdekes, hogy egymástól függetlenül, hogy ezt így elmondtátok, és így tök jó hangzott ez az egész, és ezt így félre is teszem, mert lám milyen érdekes, hogy a vége felé ide vissza akarok térni erre az önfejlődés, meg az önmagam próbatétele
kérdéskörre, de hogy mindegyik ötöknél ott volt az a de. És akkor itt így nagyon gyorsan rá is tudunk lépni arra, hogy volt erről egy elképzelés, ráadásul neked úgy, Emma, hogy volt tapasztalatod is, tehát te láttad a rendszert is, és akkor ahhoz képest akkor mi van? Vagy mi az, amikor az ember így megkapja, vagy falba ütközik ezzel? Mi az, amit nem tud, nem mondják el, vagy nem gondolja, hogy az úgy lehet, vagy egyáltalán? Hogy mindenkinek érthető legyen, és egy nagyjából igyekszem megfogni a lényeget egy példán keresztül. Amikor én annól a szakértői bizottságban dolgoztam, akkor ugye nagyon sok problémás nevelőszülőt is górcső alá vettünk, és még a pályám elején, én őszinte vagyok, elborzadva hallgattam azt, hogy vannak olyan nevelőszülők, ahol például a nevelőszülő hűtőjébe külön fak van a nevelt gyereknek. Tehát külön polc, hogy csak onnan ehet az a gyerek. Vagy nem ehet akkor, amikor akar. Én ugye egy tök normális, tök átlagos családban nőttem fel, tehát ilyet én nem is hallottam, hogy egy gyerek nem ehet akkor, amikor akar, vagy amikor éhes. És amikor nálunk a szakértői bizottsági meghallgatáson a nevelőszülők ilyeneket beszéltek, vagy a gyerek fölhozta, hogy ő nem ehet akkor, amikor akar, meg hogy tényleg külön fak van neki a hűtőbe, és ott van az ő kajája, akkor én azon nagyon megdöbbentem. És nagyon érdekes, hogy ez a téma például a mai napig közszájon forog, és nagyon sok nevelőszülő is még így gondolkodik, hogy úristen, milyen dolog ez. És aztán ugye Lulu hozzánk került, és bizony-bizony bejött a mi életünkbe az étkezési zavar, amiről ugye nyilván a tanulmányaimból tudtam, hogy az mit jelent, de hogy ez a gyakorlatban mit is jelent, azt kőkeményen az élet tanította meg. Tehát ugye nálunk is az volt a normális rendszer, hogy mindenki akkor és azt evett, amit akart, de amikor már 8-adjára takarítottam föl a hányást, mert hányásig ette magát, akkor rá kellett jönnöm, hogy bizony-bizony ezeket a dolgokat korlátozni kell. És egy gyereknél nem ér a szép szó semmit, tehát ott bizony nekem kellett megszabni a határokat, és aztán szépen lassan, ahogy én ebbe a tapasztalatba egyre előrébb kerültem, akkor jöttek vissza ezek a nagyon-nagyon régi 10-15-20 évvel ezelőtti emlékek, hogy akkor mennyire kvázi elítéltem én azokat a nevelőszülőket, és nem mentem elég mélyre, nem jártam eléggé utána annak, hogy mi is lehetett ennek a háttere. Ja, Emma, jól sejtem, akkor bocsánat, hogy így belevágtam, mert közben eszembe jutott, én Annával beszélgettem már régebben hosszan az ő helyzetéről, és ott is szerintem tudsz erre majd rezonálni elég jól erre a dologra, de hogy most nekem az ugrott be, hogy ez egy példa volt, de hogy tulajdonképpen ez olyan, mintha azt szimbolizálná, hogy akkor, amikor van egy gyerek, aki beleszocializálódik egy kész családba, ahol megszokik egyféle rendet, például étkezési rendet, akkor az nem téma, és nem probléma, ha csak nincs valami különleges betegség a háttérben, az például nem téma, ami mint ahogy jól sejtem, hogy többször előforduló jelenség volt a nevelőszülői hálózatban, és amit mindenki a saját bőrén, tapasztalatán kellett, hogy megtanuljon, amivel én például soha nem találkoztam a saját családomban. Tehát, hogy ez már így alapból egy külön kihívás. De ha jól tudom, Anna, nálatok is voltak ilyen hasonló dolgok, amik előtt csak így álltál, hogy te jó Isten, mi ez. Hát nálunk rengeteg volt. Mondhatjuk, csak ilyen volt. Hát az evésre kell most, vagy evésre kapcsolódjak rá. Hát a Patrik nem tudott tenni egyáltalán, tehát ő nem tudott rágni. Még most is az van, hogy mindig szólni kell neki, hogy rágjon, mert ő nem rág.
Tehát, hogy én azt gondolom, hogy nem tudom, hogy Várjál, ezt az várjál, várjál. oldalát Mármint, hogy rágás nélkül habzsol, mint a nem kis habzsol, nem eszik. kutyámikorig. Nem eszik. Tehát ő nem rák, hanem berak a szájába egy falatot mondjuk, és azon elcsócsál egy fél órát mondjuk. És akkor ezzel ő megette, amit kellett ő szerinte. Tehát, hogy ő neki meg ez a másik oldala van, az evészavarból, de én azt gondolom, hogy ez azért alakult ki, mert ő nem nagyon kapott enni, tehát, hogy őt nem etették. És egyrészt nem tanult meg rágni, mert állandóan egy cumis üveggel szájába rohangászott még 3 évesen is, vagy ilyen műanyag flakonnal, aminek ilyen cucc is volt a vége. És, és hát igazából, tehát ha a nevelőszülő mit csinál, is szeretnék egy pillanatra reflektálni, hogy szerintem ebben két teljesen külön ág van a nevelőszülő és nevelőszülő között. Tehát, hogy én azt látom, hogy két teljesen különböző, az egyik, aki szíven viseli a dolgot, és igyekszik megoldani ugyanazokat a nehéz problémákat, ami mindenkinél van, a másik oldal pedig gyakorlatilag ezt a problémahalmazt kihasználva visszaél a gyerekkel. Tehát ezt ki kell mondani, ez így van. És, és hát ennek nagyon-nagyon komoly következményei vannak. Én azt gondolom, hogy a gyerekek egy csomó problémával kezdenek, és annál több a problémájuk, minél később kerülnek ki a rendszerből. És ezt igenis a rendszer hibájának tulajdonítom. Tehát semmelyik gyerek nem születik evészavarral, semmelyik gyerek nem születik, nem tudom én, félelmekkel, semmelyik gyerek nem születik traumákkal, 99%-ban semmelyik gyerek nem születik székrekedése, tehát hogy nincs ilyen, egyszerűen ilyenné válnak. A mi esetünkben egyszerűen a Patrik nem kapta meg azokat az ingereket, táplálékokat, semmit gyakorlatilag, ami a fejlődéséhez szükséges lett volna, és ezt mindenki nyugtázta, tehát nyugtázta a gyámja, nyugtázta a nevelőszülőket, szupervízoró, szuper felügyelő ember is, illetve a gyereknek a tegyesznél dolgozó felügyelője, tehát ezt mindenki nyugtázta, és ezt nézték 3 évig, amíg ilyen örökbe fogadtam. Tehát itt én azt gondolom, hogy tényleg minél később kerül ki a rendszerből, annál nagyobb problémái vannak, és annál nehezebben megoldhatók a problémái. Nyilván, ha 3 évig egy jó nevelőszülőnél van, az egy nagyon jó indítás, és talán könnyebb integrálni aztán az embernek az életébe, de azt gondolom, hogy ott is aztán lesznek mindenképpen surlódások, ez biztos. Aztán Akkor volt jól, még... hogy akkor Bocsánat. jól értem, hogy és volt is ilyen sejtésem, szóval nem most fogom itt felfedezni a spanyol viaszt, de hogy akkor a legnagyobb bűnös azért mégiscsak a rendszer. Tehát, hogy azért nem kellene totálisan lelkileg agyon traumatizált gyerekeknek oda kerülni az örökbefogadásba, akkor, ha legalább egy minimálisan jól működő rendszer nevelni őket addig. Hát pontosan. Én azt gondolom, hogy ez is csak a pénzről szól. Tehát nagy összefüggéseiben lemenve az egészen apró sejtek, igen, azt gondolom, hogy ez a pénzről szól, és az a kivétel, hogyha nem. Én azt gondolom, hogy ez erről szól, és még nem is lenne baj, hogy a pénzről szól, akkor, hogyha megkapnák a gyerekek azokat a feltételeket, amikre az ő amúgy nehezített indulásukhoz még inkább szükségesek, hiszen az, hogy valaki nem a szülőanyjával, elszakad a szülőanyjától, az nem egy megbocsátható történet. Tehát az egy örökre benne ragadó. Például megfigyeltem azt, hogy ezek a gyerekek, akikkel volt szerencsém találkozni, és szintén örökbefogadásra kerültek, családukkal találkoztam, mindenki megtalálja a másik gyerekkel azonnal a hangot. Tehát van bennük egy olyan mély egyetértés, egy olyan mély közös tudás, ami a saját családjukban nevelkedő gyerekekben nincsen meg. És ez is valahol érdekes ezt látni, de másfelől meg szomorú is ezt látni. Mind a mellett, hogy én azért, amit tapasztaltam, tehát, hogy tehát én azt gondolom, hogy a Patrik az egy egészen kivételesen szerencsétlen sorssal lett megáldva az első 3 évében. Tehát azért nem mindenki ennyire traumatizált, vagy ennyi mindenem ment keresztül, vagy ennyi minden érte,
hanem vannak ennél vállalhatóbb esetek is, és vannak teljesen jól sikerült örökbefogadások, amik azt gondolom, hogy akkor vannak, hogyha nagyon pici a gyerek, és úgy lehet örökbefogadni. Tehát idősebb gyereknél nagyon-nagyon komoly problémák vannak mindenhol. Szívesen. Pillanat, mindjárt rád akarok átvezetni, Emma, hogy egyrészt itt el akarom mondani, hogy én is dolgoztam lakásotthonban, ott már jóval nagyobb fiatalokkal, fiatal fiúkkal javarészt. Elképesztő rémtörténetek voltak nevelőszülőkről, elképesztőek. Olyanok, amiket nem hallunk a sajtóban, hanem nagyon sokszor olyan nevelőszülőket látunk, akik tényleg szívvel, lélekkel teszik oda magukat. Ezért szeretném mondani, hogy én tökre írtam azt a félmondatodat, hogy ez bizony nagyon sokszor a pénzről szól, sokaknál. Szóval, hogy meg visszautalva a te történetedre, hogy ott is egyértelmű volt, hogy a gyerek csak arra volt tartva, hogy benne legyen a rendszerben, és hogy ott valaki aztán könnyítsen ezáltal a saját megélhetésén, és hogy nem tették bele azt a munkát, amit bele lehetne. Viszont itt kötnék át arra, hogy Elma, te viszont abba a rendszerbe vagy, hogy te ráláttál ezekre a dolgokra, meg rálátsz. Igaz, hogy most már Németországban vagy, de hogy nyilván tudsz ezt hozzászólni, hogy mennyire működik ez a nevelőszülői rendszer, és mennyire esetleges az, hogy hová kerülnek a gyerekek, és mit kapnak. Igen, reflektálok erre is, de egy fél mondat erejéig még hadd csatoljak vissza Annára, hogy azt mondtad, hogy a gyerekek 99%-a nem születik traumával. Ennek egy kicsit ellen kell mondjam, mert rengeteg gyerek születik már traumával. Tehát a nem gondozott terhesség, az alkohol, a drogfogyasztás már mélyen belül olyan szinten károsítja azoknak a gyerekeknek az idegrendszerét, ami egyszerűen már visszafordíthatatlan. És amikor kiemelésre kerülnek a gyerekek a családból, akkor bizony a többségük elméletileg nevelőszülőhöz kerül, főleg, hogyha ugye babákat veszünk alapul. Azt nagyon fontos tudni, meg tisztázni, hogy a gyereknek tulajdonképpen az átlag napi gondozása a nevelőszülő feladata, de nem Magyarországon nem csak a nevelőszülő felelős érte. Tehát van a nevelőszülő, van a gyerek gyámja, a nevelőszülői tanácsadó, a fenntartó, tehát a nevelőszülőnek a munkaadója, a gyámhivatal, és ha még hozzáveszünk, akkor talán a gyermekjogi képviselő, de mondjuk maradjunk ennél az 5 fő embernél, aki tulajdonképpen a gyereknek a sorsába dönt. Az 5 ember közül a nevelőszülő, akinek tényleg mindennapi gondozásában van a gyerek, ő az egyetlen, akinek csak véleményezési joga van. Tehát a nevelőszülőnek döntési joga nincs. A gyerek sorsáról döntési joga a gyámhivatalnak, a gyámnak beleszólási joga mondjuk a nevelőszülői tanácsadónak, illetve a fenntartónak van. Na most ez a 4 hivatalos személy körülbelül a legjobb esetben havonta vagy 2 havonta egyszer látja azt a gyereket. Aki a gyerekkel napi kapcsolatban van, neki pedig nincsen döntési joga. És itt jön be az, amit az Anna, meg amit te is kérdeztél, hogy a pénz. A legdurvább dolog az, hogy ennek az 5 embernek legtöbbször más indítékai, céljai vannak. És nagyon sokszor ezek az érdekellentétek, ezek az érdekütközések bizony az anyagi dolgok mentén vannak. Vegyük például azt, hogy a gyerek örökbefogadása. Hogyha egy gyerek örökbeadhatóvá válik, és a nevelőszülő azt mondja, hogy jelentkezem, itt van nálam a gyerek 6 napos kora óta, szeretném örökbefogadni, akkor mondjuk a fenntartó, ahol a nevelőszülő munkában van, azt mondja, hogy hát ez szuper, hogy megvan az érzelmi kötődés, meg minden stimmel,
de hogyha te örökbe fogadsz egy gyereket, akkor én elveszítek egy helyet. Tehát itt már a dolog megbukott. Hogyha nincsen jóba a nevelőszülő a gyámmal, akkor a gyám ezt megtorpedózhatja. A nevelőszülői tanácsadó, akinek az lenne a feladata, hogy ha valami probléma van a gyerekkel, akkor az ő szakmai tudása és kapcsolatrendszere mentén segítséget biztosítson a nevelőszülőnek. Általában ehhez sem a szakmai háttér, sem az a kapcsolati háló nincsen meg, és itt megint bejön az, amit az Anna mondott, hogy a rendszer nincsen erre felkészülve. Tehát magyarán egy döglött lovon lovagol Magyarországon a gyermekvédelmi rendszer, mert se pszichológus, se gyógypedagógus, se fejlesztőpedagógus, se pszichiáter nincsen. Most jött ki a gyermekjogi jelentés a Hintalovon Alapítványból, Magyarország 19 megyéjéből 11-ben nincsen pszichiátriai fekvőbeteg ellátás gyerekeknek. És ez azzal függ össze, hogy egyre több a szerhasználó, egyre több az öngyilkos, az önsértő gyerek, az agresszív, az SNI-s, az ADHD-s, az autista, és egyszerűen ott van a nevelőszülő. Akármilyen jól ki lehetne őket képezni, kevés lenne, mert a nevelőszülő egymaga nem tud csodát tenni. Tehát szükséges hozzá az a társadalmi környezet, hogy ezt a gyereket együtt ez a háló megtartsa és segítse. Oké, figyelj Emma, akkor az, hogy van, és itt már megint Annát is behúzzuk ebbe, meg kíváncsi vagyok, hogy te például hogy lettél ellátva akár támogatással, segítséggel, információval. De akkor az, hogy van, hogy adott egy problémás gyerek, mármint hogy bent van a rendszerben egy gyerek, nyilván vannak problémái, nyilván azért kell köré építeni egy ekkora stábot a nevelőszülőn kívül, és abban a pillanatban, hogy a gyerek mégis örökbefogadhatóvá válik, akkor már ez nem kell. Akkor már az örökbefogadó szülő az már azt csinál, amit akar. És akkor itt most akkor Anna, csak így röviden mondd már el, hogy például ti milyen kihívásokkal voltatok, vagy hogy indultatok, mikor eljött a nevelőszülőktől, vagy hát elhoztad tulajdonképpen. Igen. Igen, egy pillanatra visszacsatolnék Emmához, mert ez nagyon jó, hogy így egymásnak ilyen gondolatébresztők, meg látásmódot tudunk cserélni. Tehát én azt gondolom, hogy a nevelőszülőnek, én elhiszem, hogy nincsen döntési joga abban, hogy most elviszi-e, nem tudom én, pszichológushoz a gyereket, hol lenne, vagy nem, de abban igenis van döntési joga, hogy az ebédlőasztalnál mit rak elé, és ha elé rakott valamit, azt megnézi, hogy megette például. Vagy mondjuk megtanítja fésülködni, vagy mondjuk az a korának megfelelő játékokat rak körébe, mondjuk 3, nem 0, Vagy vagy nem zárja mondjuk le a pincébe, és nem köti ki az almafához, amiket én tudom. Igen, vagy mondjuk nem itatja kólával, mert az ugye akkor elvonási tünetei voltak például az én gyerekemnek, akkor eljött. Tehát, hogy egy csomó döntése van, én azt gondolom a nevelőszülőnek, rengeteg ponton van döntési joga. Vagy mondjuk például mondjuk a nevelőszülőknek ugye kell a gyereknek ilyen fényképes füzetet vezetni, hogy nőtt, meg nem tudom, miért legyen egy múltja, legyen miben kapaszkodni, hogy nem lehet semmiből jönni. Mondjuk neki nem volt, mert az őrá már nem szántak, és akkor kinyomtattak fekete-fehérbe egy képet róla, ez volt az ő füzete. Tehát, hogy ezek a döntéseik a nevelőszülőknek, azt gondolom. És a stábhoz én még hozzávenném a vizsgáló orvosokat, mert ez a másik téma, ami borzolja a kedélyemet, hogy úgy mondjam. Tehát azok az orvosok, akik vizsgálják a gyereket, aki leírja a diagnózist, aki elveszi a gyógytornát, aki mondjuk a mi esetünkben a székrekedésére hetente beöntést ad, és nem mondjuk megkeresi az okát. Tehát, hogy olyan rémtörténeteket tudnak az orvosok is kreálni, amik szerintem itt mindenkinek van felelőssége, és igazából mindenkinek sorba kellene szépen állni, és elmondani, hogy mit miért csinált. Mert nem lehet, én azt gondolom, hogy ennek egyszer véget kell majd vetni, mert nem lehet mindig mindent mindenkivel megcsinálni, mert hogy megcsinálnak. Megcsinálnak, és mindenki azt mondja, hogy nem én voltam, nem én találtam ki, nem én mondtam el, nem én mondtam ki, nem is én kértem ezt a gyereket, saját példát mondok, ha tudtam volna, hogy ez a gyerek érkezik, mondtam volna, hogy nem. Tehát nagyon sok készfeltartás, hogy jaj, hát mégse, tegyesz. Jaj, hát mi mondtuk, hogy ez a gyerek ilyen. Persze, hogy nem. Tehát, hogy
Tehát, hogy mindig azzal találkozik az ember, hogy hogyan tudják magukat a felelős szervek dolgozói kivonni a felelősség alól magukat. Tehát ez Minél egészen több a felelős, annál kevesebb valójában, így mert van, lehet pontosan. pingpongozni között. Pontosan, mert egy emberre ugye nagyon kevés dolog jut, és lehet addig, ugye a zavarosba lehet halászni, tehát minél nagyobb a zavar a bürokratikus oldalról, annál könnyebb bármit is megcsinálni. Szóval, hogy így az orvos meg a minden, és nagyon egyetértek Emmával abban, hogyha lenne megfelelő pszichológus, pszichiáter ellátás ezeknek a gyerekeknek, akik már amúgy is igazad van, hogy valóban már a prenatális időszakban egy csomó traumát megélnek, erre így nem gondoltam, és valóban igazad van. Tehát, hogyha lenne ebből kiindulván, akkor ez egy csomó gyereknek fele ennyi problémája lenne a fejlődése során, ez 100%, mert hiába okos, hiába kreatív, hiába kíváncsi, hiába nem tudom mi, ha egyszerűen borul rá a traumája, mint egy ilyen fekete zsák, és nem lát ki alóla. És ez egészen elképesztő ezt látni, hogy mennyire kicsin múlt volna időben. Hogy Hát Anna, ez ezt a mennyi problémát. erőforrás? Bocsáss meg. Hogy Mondja. az jutott eszembe, hogy mennyi erőforrás kell neked például ehhez, vagy egy örökbefogadó szülőnek, anélkül, hogy tudta volna előre. És itt már Igen, rátevezek egy kicsit oda, megint egy újabb kérdés, bocsánat, igen, hogy amit is már kérdeztél levetik valóban. a kihívásokat, hogy Igen, ez például lehet egy ilyen óriási kihívás, hogy megkapod, látod, hogy úristen, mi van, és akkor hányféle szakember kéne ahhoz, hogy valahogy helyrehozzuk ezt a gyereket. És hogy még mi minden van. hát igen, mondjuk például az én gyerekemnek egy szatyornyi ruhája volt, de abban benne volt egy nagy doboz, nem tudom mi, építőkocka, ez volt az ő cucca. Tehát kompletten egy ekkora szatyor volt a cucca, meg az élete. Ennyi volt. Tehát, hogy oké, és akkor mondták, hogy 3 éves a gyerek, úgyhogy én egy csomó 3 éves ruhával készültem a gyereknek, hogy szuper, akkor majd föl fog tudni öltözni, majd szép lesz minden. Most kiderült, hogy a gyerek 1,5 éves méretű. Igen, 86-os volt a mérete. Nem volt 10 kiló 3 évesen. Tehát, de ezt sajnos nem tudtuk előre. Tehát, hogy szóval ilyen egészen nevetségesen pici dolgokon is múlik nagyon sok minden. Ugye 3 éves ruhák el, és akkor ott állsz a gyerekkel, és akkor kéne valamit ráadni. Vagy mondjuk nem tudod, hogy nem szobatiszta. Vagy mondjuk nem tudod, hogy nem beszél. Persze, amikor ott vagy egy hétig, akkor látod, hogy nem beszél, amikor elkezdesz hozzá beszélni, akkor elkezd utánad mondani a szavakat. És akkor mindenki, akit magánban persze megkeres a szakember, erre mindjárt eltérek, mondja, hogy jaj, hát 2-3 hónap is el fog kezdeni beszélni. Hát nem kezd el. Nem kezd el. Tehát nem tudják, nem mérik föl, nem tudják, és azt látom, hogy nincs egy olyan szakavatott csapat, vagy ha van, akkor annyira elszórtan, hogy tényleg, mint a tűtaszénak az, úgy kéne megtalálni őket, akik ilyen szintű problémákkal élő kicsi gyerekeknek, tehát korai traumával élő kicsi gyerekeknek lenne szakmértő segítsége, nincsen, és nincsen egyébként az örökbefogadó szülőnek, így odatolják a gyereket, és hello, és ennyi, és fél év múlva felhívják, hogy akkor minden rendben. Tehát körülbelül ez a támogatás az örökbefogadó szülőnek, se pénz, se szakmai támogatás, se felülvigyázat, vizsgálat, semmi, az ég egy adta világon semmi. Na most ugye jön egy 3 éves gyerek, mit gondolok én? Tud beszélni. Nagyjából lehet, hogy szobatiszta, elvárnám esetleg, hogy jó, hát nyilván hisebb balesetekkel. Fog menni az óvodába, ugye? Fog menni. Tud enni. Tehát, hogy nem kell mindent csinálni, mint egy csecsemőnél. Ezáltal azt gondolom én, ugye, oké, van egy bizonyos pénzem arra néhány hónapra, amíg ugye beszokunk, meg összeszokunk, meg áthidaljuk, meg adminisztráció, meg nem tudom, meg fölveszik. Nem, nem. Ott húznak egy vonalat, vége van az életednek, mindent dobjál le, de mindent, és fogalmad nincs, hogy mi lesz. Na most nekünk az lett, hogy hát az is óvodában nem vették fel, ugye, mert mondták, hogy kinek kell egy ilyen gyerek, senkinek nyilván, tehát nem vették fel a körzetes óvodába. Aztán a következő évben vették föl, de akkor is úgy a körzetes óvodába, hogy a jegyzőnek kellett írjak miatta. És akkor mindjárt volt hely, de hogy értitek, tehát, hogy annyira gyűrűzik ez az egész történet, hogy igazából, mert jó, hogy a postás nem szúr le azért, hogy örökbe fogadtam, körülbelül, tehát már körülbelül itt vagyunk. Tehát, hogy tehát nem tudsz dolgozni, nem tudsz. Ez szerencsés akkor, hogyha van egy párod, aki tud, de nem szerencsés akkor, ha mondjuk 2 fizetésből kell megéljetek, és ez egyből nem tudtok. És semmi, tehát, hogy
Semmit. Tehát semmilyen anyagi támogatást nem kapsz. Ha kaphatnál anyagi támogatást, akkor sajnos az államkincstár és a tegyesz egyöntetően felejti elközölni veled, hogy esetleg kaphatnál valamit. Tehát ha véletlenül valaki nem szól, aki hasonló helyzetben van, és te véletlenül nem jössz rá, akkor nincs. Tehát, hogy semmilyen oldalról nincsen támogatás, tehát se az intézmények, tehát se a tegyesz, se a gyám, se senki, de azért 50-szer jelenjen meg 50-féle papírt találni, mert az meglegyen, ugye le lehessen fűzni a raktába, hogy azután mi történik meg, azelőtt mi történt, az senkit az ég egyatt a világon nem érdekel. Tehát, hogy igazából ez egy ilyen, tudod, azt hiszed, hogy beugrasz egy kis medencébe, 3 tempózol, és kiérsz a másik végére, és rájössz, hogy benn vagy az óceán közepén. És most tekerje meg, mert belehalsz. És ez tényleg így van. És ez a durva egyébként, hogy ezt, tehát, hogy mondjuk a tanfolyamon annyit mondtak, hogy hát, hogy akkor, igen, akkor késznek kell állni, hogyha jön a telefon. Tehát mit jelent az, hogy készen állsz? Azt jelenti, hogy 1 évnyi pénzed van megélni? Vagy mit jelent az, hogy készen állsz, érted? Mit jelent az? Tehát egy csomó ilyen dolog volt, ami nem volt. Köszönöm, nagyon jó volt, amit elmondtál. És igen, akarom adni. Ma egyrészt nyilván láttam, hogy jegyzetelsz, van hozzátenni valód, másrészt pedig ugye te meg nevelőszülő is vagy, és nyilván az a rendszer egy picit másabb. Úgyhogy mondd. Igen, másabb, és tulajdonképpen szó szerint ugyanaz, amit Anna elmondott. Én fölírtam marha nagy betűkkel, hogy mindig készen kell állni. A nevelőszülőknél ugyanez a helyzet. Tehát van egy nagyon frankó szakszó, az a neve, hogy illesztés. Ezt az Anna is gondolom, hogy ismeri, ez azt akarja, hogy a gyerekhez keresik meg a passzoló, örökbefogadó szülőt. És ugyanez az illesztés, mint szakszó, megvan a nevelőszülőknél is, tehát a törvényben, meg elvileg a szakmai módszertanban az van, hogyha bekerül egy gyerek a rendszerbe, akkor nem oda dobjuk, ahol hely van, hanem megkeressük az adott gyereknek legjobban passzoló nevelő családot. Na, hát ezt mindenki felejtse el úgy, ahogy van. Szerintem ez soha az életben nem működött. Tehát ki se volt próbálva. Ilyen a gyermekvédelmi rendszerben Magyarországon nincs. Nem is volt. Legalábbis az elmúlt 25 évben biztosan nem. Nem, azt mondta az Anna, hogy nem mérik föl a gyerekeket. Ebbe is maximálisan egyet tudok érteni. Nincs, aki megtegye. A tegyesznek nincsenek orvosai, a körzetben vagy a környéken lévő praxisok, a házi orvosok erre abszolút alkalmatlanok, a szakorvosi rendszer pedig olyan, amilyen, tehát ezt mindenki ismeri. És itt most egy picit visszamennék az időben, ugye 25 évvel ezelőtt diplomáztam, éppen jubilálok, és én azonnal a gyermekvédelmi rendszerben kezdtem el dolgozni. És akkoriban a nevelőszülők kiválasztása az tulajdonképpen az alapján történt meg, hogy 1, ki az, aki jelentkezik nevelőszülőnek, 2, megvan a szükséges négyzetméter annak a gyereknek. Az elmúlt 25 évben nem sikerült Magyarországon kifejleszteni egy nevelőszülők szűrésére alkalmas protokollt, amiben benne van, hogy milyen pszichológiai alkalmasságnak kell lenni, milyen iskolai végzettségűnek kell, hogy legyen, milyen belső értékekkel kell, hogy rendelkezzen, stb. Tehát nyilván szüksége van a nevelőszülőnek egy igazolásra a házi orvosától, meg a pszichológustól, hogy alkalmas, de tulajdonképpen egy célzott szakmai protokoll erre nincsen. És amit még nagyon fontosnak tartok elmondani, mert azért ez is hozzátartozik ehhez az egységes képhez, hogy a nevelőszülőknek több mint a 60%-a 50 éves vagy annál idősebb. És ezek az emberek, tehát a nevelőszülők többsége, körülbelül, ez is olyan 50%-a 8 általános iskolai osztállyal rendelkezik,
és vidéki kis településeken él. Tehát ahol nemhogy pszichológus, vagy terapeuta, vagy babánfasz, ha bocsánat, de még egy rohadt posta sincsen. És ezeknek az embereknek valóban a megélhetést jelenti ez a szakma, és nyilván nem tudnak fejlesztőjátékokat, mert nincsenek is azon a szinten. Nincsenek is azon a szinten. Igen. El kell, hogy végezzenek egy 60 órás beugró tanfolyamot, amin elmondanak nagyon egyszerű, nagyon alapvető dolgokat, de például arról sincsen szó, hogy ha fuldoklik egy gyerek, mert nem tanult meg nyelni, akkor hogyan élesszék újra, és akkor aztán meg csodálkozunk, hogy a kétségbeesett anyuka meg autóba furikázik 2 napot a halott gyerekkel. Tehát, hogy ezt nagyon-nagyon az alapoknál kellene kezdeni, ott, hogy kidolgozunk egy protokollt arra, hogy ki alkalmas erre a feladatra, megszűrjük őket, tanítjuk őket, képezzük, és olyan emberekkel rakjuk őket körbe, akik nem dísznek vannak ott, hanem akik igazából segíteni tudnak. És itt megint visszacsatolok az Annához, hogy pénz. A mai napig nem nyilvános, hogy az állam a fenntartóknak, a nevelőszülői hálózat fenntartóinak, illetve a gyermekotthonoknak mennyi pénzt utal. Ezt nem lehet tudni. Ennek az összegnek a nagy részét ennek a teljesen fölösleges apparátusnak a fenntartása viszi el. Tehát nem a nevelőszülők nagyon rosszul élnek. A nevelőszülők írtó kevés pénzt kapnak. A gyerekek még annál is kevesebbet. Itt ez az iszonyatos apparátus, ami ezt az egészet mozgatja, görgeti maga előtt, erre mennek el eszméletlen pénzek. Értem, oké. És akkor lépnék is tovább, és köszönöm szépen ezt az infót, és akkor ebből az intézményi őrületből, amit egy teljesen blőd, tehát hogy van egy abszolút rosszul működő intézmény, ami egy hatalmas gépezet, és akár működhetne is jól, és akkor abból az intézményből, ami elrontja még azt is, amit lehetne jobban csinálni, egyszer csak kipöckölik a gyereket valakihez, akinek nincs információja, csak szeretne gyereket nevelni, és ott hagyják nulla segítséggel, hogy nem csak a születési traumákat, de még a hozott intézményi abúzusokat is valahogy kidolgozza a gyerekből. És akkor ebből a körből most lépnék megint egy kicsit kijebb vissza a társadalomba. Hogy ahogy mondtam nektek az elején, ez is föl van így, vannak ilyen, szeretünk így misztifikálni dolgokat, és szoktam, ugye az anyaság alapból egy misztérium, de én megtapasztaltam, hogy ugyanez például az idős gondozás, ott is, hogy ez egy micsoda egy nemes dolog az időseket gondozni, és jaj, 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 hát spoilerezek, nem, és nem is szeretik, akik csinálják, csak ebből tudnak élni. Nyilván van kivétel, de sokkal kevesebb, mint azt szeretnénk gondolni. És azt látom, hogy ez is egy ilyen misztérium. Hogy akkor, de közben Anna, te meg említetted, hogy de azért az oviba nem vesszük föl. Szóval, hogy most akkor hogy állunk ebbe, hogy mit tud erről a külvilág, mik az előítéletek, mi az, ami túl van misztifikálva, egyáltalán hogy lehet ebbe ellavírozni, erről mi a tapasztalatok? Na hát, fú, hát ez is egy jó fogós ravasz kérdés. Mindjárt mondom, csak tényleg még Emmára visszatérve, vagy Emma, amit mondott, visszatérve arra, hogy a vidéken él, és én egyébként az, hogy örökbefogadás az egy szerethető dolog lehet, azt egy nagyon jó nevelőszülőnél merült föl bennem ez a gondolat, aki vidéken él, mit tudom, és nagyon rendesen csinálja, és nem tudom, tehát hogy lehet, nyilván ilyen is sok van, vagy van ilyen is, aki rendesen csinálja, és tényleg kiadja a gyerekeket, stb. Hozzáteszem, hogy valóban, amikor egy traumatizált 3 éves került hozzá, azzal már ő sem bírt, tehát hogy azért vannak korlátok ezen a szinten
is. Amit így akartam ezzel kapcsolatban mondani, hogy azért a korrupció az egészen lentig megy. Tehát ez egy dolog, hogy a rendszer működtetése fölemészt egy halompenzt, de a legnagyobb pénz az a zsebekbe távozik. Tehát ez tényleg így van. Láttam a saját szememmel, tudom, tehát ezt el kell fogadjuk, hogy sajnos a korrupció, ami Magyarországot úgy, ahogy van lefedi, az ezt a szegmást is lefedi, és pont. Tehát a legnagyobb pénz ott megy el. De Anna, csak egy fél mondattal, tehát, hogy ez gyerekkereskedelem, vagy miről beszélünk? Hát tehát igen, arról nincsen tapasztalatom, de szerintem ez is benne van, de az biztos, hogy egyrészt van mindenki megkapja maga habcsúkját, hogyha egy folyamat megvan, ez az egyik. Mindenki megkapja a habcsúkját, hogy el legyenek tussolva dolgok, ez is biztos, illetve igen, tehát, hogy van olyan, hogy reménytelen helyzetben is kikerül gyerek. Tehát nem a gyerek van reménytelen helyzetben, hanem az örökbefogadni kívánó. Bocsáss meg, akkor jó volt az, amit használtam, mert ha nem is igen, konkrétan arról van, hogy adjuk, veszünk, de a gyerek az de áll, valójában ami igen. fölött a pénzek úszkálnak. Tehát akkor az, és akkor így. Igen. Igen, valójában igen, igazad van. Igen, abszolút. Tehát, hogy itt nagyon-nagyon súlyos dolgok vannak a háttérben, és ez szerintem például ez az egyik, amit az emberek egyáltalán nem látnak, és nem is akarnak. Nem is akarnak. De én azt mondom, hogy az a nem tudom hány 10 000, nem ma biztos tudja hány gyerek van a rendszerben, az teljességgel láthatatlan, és az is láthatatlan, amit művelnek velük. És az, hogy egyszer-egyszer föl horgad a nemzet, hogy jó Istenem, hát ezzel senki nincsen megmentve, mert nem állnak, tehát mert erkölcsileg nem áll mögötte senki, pénzzel nem áll mögötte senki, hogy változás legyen, tehát valójában nem. Most ugye az egyes személyeknek a felelősségét én megint behoznám, amit te is mondtál, hogy az óvoda, hogy az igazgatónő nem veszi föl. Miért ne? Hát majd el lesz az otthon, és nem kell ide egy ilyen gyerek, ugye? Tehát akkor az, hogy az utcán nem köszönnek, mert fogyi is, meg roma is. Tehát értitek? Tehát nem köszön az, akivel a óvodából most léptünk ki együtt. Tehát, hogy én egészen elképesztő dolgok, ami mondjuk engem különösebben nem érdekelt, de gyereket hogy ne érdekelte volna. Tehát, hogy azért Magyarországon ez még meg van fejálva a rasszizmussal is ez a dolog, amintől szintén nem beszélünk, mert nincs. De hát nagyon is van, és egészen elképesztő mértékben van még mindig jelen, és azt mondom, hogy főváros, belvárosban. Aztán ugye nagyon sokan vannak, akik merítkeznek annak az energiájában, hogy valaki jót tett a világban, magyarán örökbefogadott. És az, hogy egyébként ez számára milyen, amit te is mondtad, hogy jaj, de csodálatos, milyen szép, milyen nemes tett, ezen kívül semmilyen értelmes hozzájárulása nincsen ahhoz, hogy ez a folyamat valójában sikeres legyen. Tehát, hogy elhihetem, hogy a világ mégis jó, mert vannak emberek, akik jól cselekszenek, jaj, de szuper, Istenem, megmenekültünk, de az, hogy akár csak annyira fellépjen, hogy elgondolkodik egy ilyen eseményen. Vagy akár keresne a környezetében valakit, akinek nem tudom, egyszer vihet egy ásványvizet, vagy tök mindegy. Tehát, hogy fölmérné azt, hogy ő ebben a közös teherben, hiszen egy örökbefogadás, ez egy közös teher, egy rendszerben levő gyereket mindenki fizet, egy rendszerben levő gyereket utána mindenki szív, bocsánat, nem? Amikor kikerül a rendszerből, és ott áll a társadalomba, és ki tudja, mit csinál, én el tudnám képzelni, mit csinálnak, tehát, hogy ezt utána mindenki viseli el, és mégse látunk el idáig, és azt gondolom, hogy tényleg nagyon-nagyon kevesen vannak azok, akik beleállnak, és akkor azt mondják, hogy na, akkor támogatólag fölépek, vagy mondjuk, mint te, Angéla, hogy azt mondod, hogy na, én ezt fölvállom ezt a vonalat, beszélek róla, felfejtem, kikérdezem, megvilágítom többen, de nem ítélkezem, csak egyszer megmutatom, hogy mi van. Hogy a társadalmi felvilágosodást azt egy kicsit elősegítsük. Igen. Aha, köszönöm. Emma, tennél hozzá valamit? Mit látsz ebből? Pont ugyanígy látom. Tehát A fókuszunk az, bocsánat, hogy akkor a társadalom hozzáállása, előítéletek, vagy túl misztifikálás, vagy egyebek. igen, tulajdonképpen az én könyvem is ezért született, hogy lássanak már bele azok az emberek, akik a fotelból nézik, vagy az osztály tereméről, a szülői értekezleteken nézik ezeket a gyerekeket, vagy ezeket a családokat, hogy tulajdonképpen
mennyivel több teher hárul rájuk, mint amennyit ők látnak. Most az ugrott be nekem, és erre így muszáj ezt elmondanom, hogy te megírtad ezt a könyvet, ezt így elolvastuk, nagyon jó volt, és ugye nekünk most lett egy kapcsolódásunk, mert abban az időben te írtál arról egy cikket, hogy a kislány, aki ott élt nálatok, annyira nehéz teher volt a családnak, hogy félő volt, hogy szét fogja zülleszteni a családotokat, és ez egy valós probléma. És hogy próbáltál erről írni cikket, és aztán, amikor ezt elküldted, akkor az a nagyon PC és nagyon olvasott lap, az nem kívánta ezt ebben a formában leközölni, mondván, hogy egy gyerekkel kapcsolatban nem lehet olyan kijelentéseket tenni, amik arra utalnak, hogy a benne folyó folyamatok, ezek károsak lehetnek, és ezekkel nem tudunk megbirkózni sem családszinten, sem így, sem úgy. A dolog érdekessége az, hogy ez a cikk utána pihent. Nekem ez sokat elmond arról, hogy mennyire próbálja a társadalom elhallgatni ezeket a problémákat, elsöpörni, elsikamikázni, vagy átfogalmazni, és PC-vé tenni. És ami nekem a nagyon érdekes, hogy most, amikor beszéltünk, nincs egy hónapja, én azt mondtam, add ide a cikket, és leközöltem. Óriási olvasottsága van a cikknek azóta is, folyamatosan megy a neten, és ugye látom a számlálót, vagyis a társadalomnak, az embereknek fontos volna, érdekli őket, és szívesen olvasnák, és akarják tudni, mi van ott. Itt azoknak is a felelőssége ez, akik kihangosíthatják, és mondjuk azt mondják, hogy nem hangosítom ki, mert mi lesz az olvasottsággal, meg ezek már olyan vizek, amire nem kívánok el, mert akkor sérül a brandem, vagy a nem tudom micsoda, és gyakorlatilag ott van egy ilyen információs stop, és nem jut ki. És egyébként tényleg nem tudom, mi volna jó, hiszen nyilván azért nem jutnak ezek az információk, mert az esetleg akkor ugyanúgy, mint az anyaság, hogy nem beszélünk az anyaság nehézségeiről, mert még a végén 2-vel kevesebb gyerek születne, és az akkor szörnyű. De hogy mi van akkor, ha ennek is van a hátterében mondjuk egy ilyen, hogy ezért elhallgatja a rendszer azt, hogy a valóságban mi van, és mi várható. Igen, amiről te beszélsz, igen, ez a cikk, ez nagyon-nagyon régen megszületett, körülbelül egy olyan 3 évvel ezelőtt, amikor én a Lulu viselkedésével kapcsolatban elkezdtem kutatni, és utána olvasni, hogy az ő viselkedése, az ő teljesen abnormális viselkedése, vajon honnan eredhet, vajon mi lehet ennek a gyökere. És akkor tényleg rájöttem arra, hogy régen, amikor azt mondták, hogy ez a gyerek nem normális, ennek a viselkedés fajtának vagy formának ma már van egy konkrét megnevezése, ez a pszichopátia. De hogy ez egy akkora pecsét az emberen, hogy ezt például gyerekekre nem is használják. Holott ennek a viselkedésnek a jelei már nagyon korán, tehát 3 éves kor körül megmutatkoznak. És ez nagyon jól mutatja ezt a társadalmi párhuzamot, hogyha az ember elég, ha csak bekapcsolja a tévéhíradót, és minden egyes hétre jut egy olyan súlyos életelleni bűncselekmény, amit kiskorúak követnek el. És hogy ez mennyire összefügg, és hogy ezek a dolgok, ezek nem a levegőből jönnek, hanem ezeknek vannak jelei, és ezeknek már nagyon korán vannak jelei. És hogyha ezeket mi komolyan vesszük, értelmezzük, segítséget keresünk, akkor talán nem torkollanak tragédiába. Akkor talán van esélyünk arra, hogy ennek nem lesznek ilyen tragikus következményei. Az is nagyon-nagyon fontos dolog, hogy az ilyen rendellenesen működő emberek
azok nem biztos, hogy rossz felé fordulnak. Tehát nagyon sok olyan híresség van, aki ilyen problémával küszködik, és az életben rettentően sikeres, mert felsővezető lett, mert úgy építi. Nyilván az ő emberi kapcsolatai olyanok, amilyenek, de hogy ez nem feltétlenül fordul bűncselekménybe, vagy bűnelkövetésbe. De nagyon sokszor igen. Nagyon sokszor igen. És hogy bizony ezekről beszélni kell, hogy mi van, hogyha a 3 éves úgy viselkedik, ahogy, vagy az 5 éves úgy viselkedik, ahogy. Ezt nyomon kell követni, erre figyelni kell, és erre reagálni kell, különben vége. Igen, és hát nem lehet attól eltekinteni, hogy egy többszörösen traumatizált gyereknél még inkább éles szemmel érdemes ezt nézni, pontosan azért, hogy utána felnőttként tudjon illeszkedni, meg tudjon jól élni. Egy zárókört szeretnék csinálni, mert egy 10 perc múlva legkésőbb le kell zárnunk ezt a dolgot, és ez pedig valami olyasmi lenne, ami az elején már egy picit fölmerült, hogy ahogy minden szülőség és a gyereknevelés egyfajta, és ezt szokták mondani, mások is, meg sokan mondják, hogy egyféle önismereti út. Hát a tiétek, amit bejártatok, az aztán önismereti út a javából. És hogyha röviden össze kéne azt foglalni, hogy az, amiben vagytok, vagy ami elmúlt, vagy egyáltalán ez mit érlelt ki mondjuk bennetek, mit lehet ebből tanulni, vagy hol tart most ez az utazás bennetek, amit a nevelőszülőség, illetve az örökbefogadás adott? Hát ez egy jó kérdés, mindjárt mondom is. Én még annyit szeretnék hozzátenni, amit itt beszélgettünk az előbb, egy pár dolgot szeretnék egy-egy mondattal reflektálni. Az egyik az, hogy ami még különlegesség ennek az örökbefogadás, vagy ennek az egész gyermekvédelmi rendszernek, hogy a leghátrányosabb helyzetű gyerekek, vagy a legrosszabb állapotban levő gyerekek, azok biztos, hogy a leglehetetlenebb társadalmi helyzetben levő nevelőszülőhöz kerülnek, ez 100%. Mert ugye annak már úgyis mindegy, annak majd ez is jó lesz alapon. Ugye a jó anyagi helyzetben, kiváló környezetben, szerelmes párként örökbefogadják a szőke Igen, kisbabát. az örökbefogadó influencereket is üdvözöljük innét, igen, akik Igen, elmondják, hogy mennyire csodás ez. igen, igen, és akkor én mondjuk egyedülállóként 45 évesen én kapom a 3 éves politraumatizált gyereket, aki mindenféle elmaradásokkal küzd. Tehát, hogy ez tényleg így van. És mert hogy úgy ajánlják ki, amit mondtál is, Emma, hogy hát nem az a cél, hogy feltétlen passzoljanak a dolgok, hanem hogy menjen, ami mehet, és maradjon, aminek maradnia kell bizonyos okokból. Aztán az, hogy amit a gyerekeknek, tehát azért persze, hogy minden gyerek más, meg minden, de azért ennek a múltnak van ahogy egy protokollt lehetne rárakni, nem, hogy ez a jel ide vezet, ha ezt csinálja, akkor olyan, ha azt csinál, akkor azt kéne vele csinálni. Tehát, hogy ez nem olyan nagy történet, tehát ezt le lehetne írni egy A4-es lapon, checklista, nem? Ezek vannak tünetei, hány van belőle, kész, akkor ez lesz vele, az lesz vele, ide vidd, oda vidd. Tehát nem lenne ez olyan nehéz, csak senkinek nem áll érdekében javítani ezen a rendszeren. Tehát senkinek. Amit én fejlődtem ebben a történetben, vagy ami az én fejlődésemet, vagy személyiség teljesedésemet esetleg szolgálta, az egyrészt az, hogy nagyon sok mindenre rájöttem magamról, tehát egyrészt volt egy olyan nem feltétlenül pozitív élményem, hogy Úristen olyan vagyok, mint az anyám. Tehát, hogy az anyám így jött ki a karomon, közben egész életemben azon dolgoztam, hogy ez ne legyen. Tehát, hogy ez egy egészen elképesztő felismerés, hogy mennyire nyomot hagy bennünk a család, ahonnan érkezünk, és azok a minták, amiket onnan hozunk, és hogy nagyon-nagyon komolyan és tudatosan kell dolgozni rajta, hogy ez ne így legyen, vagy hogy ez változzon, mert úgy lesz, csak hogy változzon. Ez például egy nagyon-nagyon. Aztán a másik, hogy, hogy, nem sokszor fügtem életemben, de az biztos, hogy a legnagyobb indítatásom minden egyes percben, amit élek, az a függetlenség felé tart. Tehát, hogy ez azért, ez a helyzet, hogy beraknak egy ilyen
alagútba tulajdonképpen, aminek ezt vagy lesz vége, vagy nem. Ez egy olyan nyomás, amire azt mondom, hogy ebből nagyon komoly tudatossággal és személyiségfejlődéssel lehet jól kijönni. Hát nagyon-nagyon föl kell nőni a feladathoz. És én azt gondolom, hogy itt derül az ki, hogy mennyire integrált személyiség az ember. Ha eléggé, akkor ki tud belőle jönni, de ha nem, akkor szerintem szétesik benne tökéletesen. Hogy egy pozitívumot mondjak a végére, nagyon-nagyon érdekes látni, én nagyon-nagyon szeretek utazni, és nagyon érdekes látni mondjuk azokat a helyeket, ahol már voltam, volt róla egy képem, hogy gyerek szemével felfedezni, hogy mi érdekes, vagy mi meglepő, vagy mit lehet másképp meglátni. Illetve igaz ez azokra, tudjátok, volt régen is ez a Gyerekszáj című műsor, ami vagy jó, vagy nem, mindegy, de hogy tényleg vannak a gyerekeknek, főleg ezeknek a gyerekeknek olyan mély meglátásaik a világról, amit ők még kimondanak. Mert még nincs bennük az a konvencionális tartás, hogy ezt nem merem, ezt nem szabad, és kimondja, és így ránézel a dolgra, hogy Jézus, tényleg. Sose gondoltam így erre, de tényleg milyen igaza van. Szóval ezek a pozitívumai feltétlenül, Szuper, meg a köszönöm. megerősödés. Én köszönöm. Emma, neked? Néhány Nagyon erőltetem az agyamat, hogy valami pozitív dolgot én is a végére tudjak vigyeszteni. Nem biztos egyébként, hogy az, hogy mit tanulok egy helyzetben, ez nem biztos, hogy pozitív. Tehát nem, lehet, hogy pont azt tanultad meg, hogy mik a határaid, nem akarom erőltetni. Jaj, nem, abszolút nem erőszak, meg nem is így értettem, csak ez tényleg egy nagyon szép dolog lenne, ha én is valami pozitívval tudnám lezárni, és majd nagyon fogok igyekezni, hogy a mondat végére ez is kiforduljon. Amit én megtanultam, az az, hogy ebben a szakmában a tapasztalat milyen rettentő sokat számít. Tehát, hogy itt a tankönyvek az nagyon felejtős, és hogy gyerekek sorsáról ilyen élettapasztalattal és frissen kikerülve az egyetemről, főiskoláról, bölcsész szakkal dönteni, ilyen állást fölvállalni, ez szinte bűncselekmény, mert ebből jó nem sülhet ki. Ez az egyik, hogyha valami jó dolgot is bele akarok vinni a dologba, hát Lulu az egyébként egy csoda. Tehát az, hogy egy összezuhant emberi roncsból mit ki nem lehet hozni, hogy megtanulja a nyelvet, hogy okos, hogy független, önálló, akaratos, makacs, és minden jó és rossz tulajdonságával együtt ez a kislány egy csoda, aki az életem végéig velem lesz. Hogy milyen áron, az már egy más kérdés. Erről az árról beszéltünk most, mert a sikernek ára van, nem titka, ez egy jó kis mondás. Megfizettem az árát, megfizettük a családunkkal együtt, és reméljük, hogy tudtunk neki valamit adni, amiből ő az életét majd el tudja kezdeni fölépíteni. Hát köszönöm szépen, gyönyörű végszó lett. Az egész beszélgetésért végtelen hálás vagyok nektek, csodás volt, komolyan mondom. Annyi bölcsességet adtatok át, hogy csak pislogok itt, és remélem, hogy mindenkinek tetszeni fog. Remélem, hogy sokan fogjátok megnézni, és még egyszer köszönöm az itt létet, a figyelmet azoknak, akik végignézik, és minden jót kívánok. Sziasztok!